Mozgalmas volt az elmúlt 20 év. Örültem a rendszerváltásnak és az első demokratikus kormányt vezető MDF győzelmének. Nem féltem attól, hogy eltűnik a baloldal, hisz mint a mondás tartja, rossz pénz nem vészel. Csalódott voltam, hogy kellett a bokros csomag, bár éreztem, hogy ez a megoldás. Aztán jött az uniós csatlakozás, de a szocik még ezt a lehetőséget sem tudták kihasználni. A két nagy párt megosztó politikájától viszont félek, mert ez vezet a hangoskodáshoz és az utcai erőszakhoz. Persze, a kormánypártok és a Fidesz 2002-es 100 napos programja óta csőstől jönnek a bajok, a válság pedig az MSZP-SZDSZ-nek hála padlóra küldte az országot. És megint nem elég tökösek a reformokhoz. Ez engem is érint, mert félek, ahogy ők mondják, a jövőt megint elkúrják. Nem kicsit, nagyon. Évek óta nem változik itt semmi, és ha a két nagy párton múlik, nem is fog. Egy dolog biztos, most is az eszemre hallgatok, kanyarodásnál indexet használok, és június 7-én Bokros Lajosra és az MDF listájára szavazok, mert ők már bizonyítottak.